Nézzük meg, mi a különbség egy olcsó és egy drága projektor között. Van Gogh T2 Ultra Full HD felbontás, 500 lumen, nem tudjuk milyen lumen, van sír, lehet vagy bármilyen lumen, beépített tanulói. Ez az Epson 61W, 875 hansilumen, valós 875 hansilumen, Full HD felbontás, ugyanúgy, mint a Van Gogh projekt. A telefon kameráján is átjön, hogy milyen különbség van a két készülék képe között. Sokkal sötétebb a Van Gogh képe, vibrál, nem homogén, míg az Epsoné tűéles és sima, szép képet lát. A garanciáról pedig már nem is beszélve. Itt, hogyha megszáll tőlünk egy projektort, akár ide visszahozhatod hozzánk, vagy elviheted az Epson hivatalos szervizébe. Egy kínai projektornál nem tudom mondani. Ne vegyetek látatlanban projektort, hívjatok fel, írjatok, és gyertek be hozzánk, szívesen adunk tanácsot.